Sziasztok srácok! Elérkeztünk a következő videóhoz, és most végre nem vadászni fogunk, hanem horgászni is, mint ahogy a csatornán nevében benne van. Itt lesz velem a Zsombor. Üdvözlet! Elmondanám, hogy a horgász videók 95%-ában vele leszünk. És itt legyünk a Boritavon, ami nem egy kifejezett horgásztó, de egész szép halak vannak benne, úgyhogy most előpakolunk, aztán kezdjük a horgászatot. Előpakoltunk, itt vannak a botok. Ez gyors, most leszögezem, hogy itt semmi nem szponzorált. Gondolom Zsombornál sincsen túl sok szponzor még. Nekem itt van egy féderem, ezt oda ahhoz a fához. Oda fogom hajítani. Meg itt van egy bojlisom, ezzel a legbebegtetett kukorica lesz. Ez meg oda a szigetnek úgy kb. Arra a részére. Itt mindjárt átmegyünk Zsombihoz, hogy mindjárt itt keveri az etetőanyagot. Zsombi, nálad mi a helyzet? Két féder, ahogy látom. Semmi. Még mindjárt most fel lesznek csalizva. Megjelen egy tornádó mangós pop-up, vagy igazából inkább ez egy wafter, meg még egy sima trapperes wafter, az meg kuglófos ízesítésben. Majd őt lehet én is lopok, mert az jó hangzik. Na, megy bele darabos pontyozó. Ez egy nagyon jó csali. Vagy hát ezeket Csak a fények jók, vagy nem jók, mert hasítanak. Na, hogy szomorú légy. Megy bele egy kis felhősítő. Ügyes vagy. Tudom. Közben te is veszed? Igen. Üdvözlünk mindenkinek Zsombornál. Az enyémet is felrakod majd a linkbe. Látom. Aha. Ez mi lesz? Alapfokhajma, ez egy nagyon erős illatanyagot tartalmazó etetőanyag, és Jó sokat kell. már innen érzem az erős illata. Ez körösen ezzel olyan pecát toltunk, hogy abba azt fogtunk a legtöbb halat, szerintem elrészét kukoricágyra nem kell bele. Meg csonti. Igen, de azt vakuk, hogyha nedves már az anyag. Ezt vettünk. Egy kevés csontot. Így néz ki most az anyag. Vettünk egy 3 kanál csontit, meg itt már készül az anyag. Így néz ki most az etetőanyag. Itt van mellette a csontig, és akkor mindjárt bevizezem. Egyet beleraktunk. Havi víz. Milyen a megfelelő etetőanyag, Zsombor? Hát kicsit ilyen tapadós. Az a jó, mert az beletapad a kosárba. Vagy attól függ, milyen horgászatot nyomunk, mert hogyha sokáig kell, hogy benne maradjon az etetőanyag, akkor minél tapadósabb, annál jobb. Viszont ha olyan horgászatot szeretnénk, ahol gyorsan kimegy belőle a kaja, akkor kicsit lehet szárazabbra keverni. És most milyen horgászatot fogunk? Hát most szerintem kicsit ilyen ragadósabb lesz, de nem annyira. Mindjárt szórom bele a csontit. Várjál. Szólj csak. Szórom itt a nyomnyamokat. Hát, ha jobbat fogunk. A horogra is majd teszünk csontit. Meg én majd kukoricát a izére, csalitüskémre. Na, és akkor most mehet bele még egy kis csonti. Így. Jó. Jó lesz? Igen. Csak a kicsit őket is így szépen eldolgozzuk az etetőanyagba. És akkor... De még tehetünk bele egy keveset. De nem akarom az összeset belehajítani, szóval így, ennyi jó, nagyon kicsi. Így, na. Ott mozognak benne. Na és akkor így néz ki a végső etetőanyag. Így. Van benne csonti. Minden. Na, most pedig mindjárt dobunk be. Na, ilyen fokhagymás kukoricát teszünk rá, mert ugye az etetőanyag is fokhagymás, közben Zsombor szerencsétlenkedik. Na minden, szint kimondjuk. Néhány szem csonti, 8-as horgot használunk. Egy csonti. Még egy csonti, 2 csonti. De lehet 3 is.
egy ilyen pink megy az elejére, úgyhogy látszódjon tehát ki legyen a horoghegye. Aztán veszünk egy ilyen szép szem, jó büdös fokhagymás kukoricát, és így szemből, hogy ugye ne csúszol le, főszúrjuk. Meglátjuk. Na, bedobok. Gyorsan. Beállítjuk, aztán elmegyünk. Megformatot habzik, oda kell dobni, vagy eltökni. Csak most ugye nem tudom, mert nincs állványom. Így jobb is lesz. Vízes kukoricája, tudunk csak. De persze konzerv kukoricát elfelejtettünk venni. Ami néhány gombócot. Két szintén gombócot bedobunk, és akkor jobb is lesz. Így egyet távolabb. Na, gyerünk vissza. Visszajöttünk, úgyhogy most dobjuk a boilisat. Mindjárt ide fölrakom a kamerát. Aztán kb. Úgy oda akarom dobni. Meglátjuk, meddig bírom el. Közelebb akarom a szigethez. Csali, ez hiszen meglebegtetett kukorica lesz. Ugyanaz a fokhagymás kukorica. Egy szép szem. Na. Nagyon fontos, hogy együnk egy kis lángost, úgyhogy most lángost teszünk, utána várjuk a halakat. Mor, elárulod nekünk, mi történt? Na, hogy hallják a nézők? Ez nem lesz szívű. Na, mi történt? Hol van, Háre, hol a kosarad? A vízben. A vízben? Nem, mi történt? Beszakadt? Hát adóztam víznek egy 1000. Adóztál a víznek egy 1000-essel, jól van. Ügyes vagy, Zsombor. Na, én meg mindjárt újra dobok a boilissal, meg megpróbálok rácsúszni. Zsombornak végre hala van. Olyan 4:11 van. Nem volt keszeg? Ezzel azért megszákolom. Megérdemlik. Várjál, enyémet is valami csippantotta, mindegy. Szép. Egészségedre. Na, mehet vissza. És el is ment. Na, megyünk. Várakozunk. Fogtam, csak pont most, ahogy ki akartam tekerni, erre kitekertem, és ott volt rajta ez a keszeg, úgyhogy most valószínűleg ilyenek vannak beállva, de legalább jó kis peca lesz ebből. Most megy, igen. Na, a Zsombor szok hozzá a kamerám. Jó kis keszeg. Megnyellte. Nem nyellte be.
hogy áll a horog. Jaj, nem, értem. Ezen is csonti volt, ugyanez a végszerelék, mint ami nekem is, amire nekem is jött, ez a csont és egy wafter, aha. Szerencsére ez nem volt benne a videóban. Veszed? Veszem. Na, megy. Biztos veszed? Igen, veszem, biztos. Muti? Nem, veszed, jó. Na megy, Ilyen hülye nem vagyok. Vissza. Várjál, úgyhogy én is Ugye a már barátaidat, ugye a pontyokat ide is küldhetnénk. Szóval. mutassál valamit. Mit? Ja, Nem tudom. egy. Bedobtuk a másikat, most a nagy botomat ugyanúgyan át fogom szerelni. És azzal is megpróbálok, hát ha jönnek a geszegek, vagy akár kisebb pontyok. Át se tudtam szerelni Zsombor, hogy már megint fogja a halat. Úgy látszik, megvan az új taktika. Na, még egy keszeg. Nem baj, egy kis gyors peca, gyors, könnyű peca. Csonti 18-as monofil előke, csont és egy ilyen kis kikönnyített texture, úgy látom nagyon. Na. Kicsit már ez egy csúzival meg lett etetve a Platsz. terep, vagy kicsit összevarjuk a halakat. Aztán úgy látszik, hogy az etetés most ide rántotta a keszélyeket, hát a későbbiekben a csont egy kis ide találnak. Na, én meg akkor átszerelem azt. Csak lejött a swingerszem, úgyhogy majd mindjárt Zsombi meg oktojálja. Na most egyelőre, mert nincs semmi, az a 3 után több nem volt. Egy-két kapás sikerült, vagy egy-két kapás volt, de nem olyan durvák, hogy be kelljen vágni, úgyhogy most csönd van. Hát, ha majdnem sokára újra elindulnak. Itt a kapás Zsombinál. Dur neki. Most látszik kapás van. Tekerrel van. Szerintem, ha még egyszer elkezdi ereszgetni. Tekert fel szerintem. Ott hagyta. Hát ezt ott hagyta. Na. Ott. Tír. Meg vagy? Na, itt a 4. halunk. Ugyan keszeg lesz? Vagy hát a kis ponty, de nem baj, keszeg is jó. Hozzuk a szákot. Na, mi van rajta? Ó, de ez is szokásos. Volt? Ez egy túlélő volt. Leakadt, úgyhogy minden. Legalább láttuk ugyanolyan süthető méret. Az ilyeneket akarok fogni, már azt vinnénk. Ugyanaz csonti? Jó van. Igen. Zsombor botjával fogtam egy kis keszeget. Köszi Zsombi. A kurva. Ezt majd kivágjuk, és most vehet is víz. Egy nagy kapásom, berántottam, de nem akadt meg, úgyhogy most megy vissza minden. Most Zsombi is éppen újra hajgál. És a fédert onnan át fogom tenni valahova oda. Mert ott a Zsombi is abba a sávba fogja. Kapása van. Mr. Zsombor, sőt a másikon is. Lehet a másikra nekem kell rányúlni. Dupla hal. Nekem is kapott meg. Hú, de. Tekerre. Enyémet nagyon megrántotta valami hal. Kis keszeg, de jó az. Hú, de szép. Ez méretes ez is. Tessék Zsomborom. Fogott egy halat. Nálam is az előbb csipogtatta, de semmi. Már veszem.
Szerintem teker rá és dur. Meg vagy? Aha. Na, ez nem is olyan. Na. Mondom, akkor leszel. Keszeg? De ez is szép méret. Kiírtam, hogy jobban megyünk. Egy kísért a szájában. De lehet, hogy is vissza, vagy nem tudom, hogy nézek. Már jön az apám is. Itt nem kell a videózni. Dehogy nem. Olyan videó főeleme. Ez a big film. Most ez a 8. keszeg? 6. nem? Na srácok, vége is lenne a videónak. Pontyot sajnos nem sikerült fogni. 11 keszeget tudtunk fogni, amiből sajnos néhányat nem tudtunk felvenni, de szerintem így is eléggé izgalmas volt. Itt volt velem Zsombor. Zsombor, mondj véleményt. Sziasztok. Mondj véleményt. Nagyon fasza volt a feca. Fogtunk egy 11 keszeget, de lehetett volna jobb is, de most csak ez volt. Igen. Hát, Majd következőleg a Körösre fogunk menni, természetesen arról is lesz videó, de egyelőre ennyi. Úgyhogy ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot és iratkozzatok fel. Én Sándor voltam, a kövi videóban találkozunk. Sziasztok!